Észreveszünk az előttünk álló lehetőségeket? Él egy történet egy fiatalemberről, akinél hogy-hogy nem, de egy éjjel megjelent egy angyal, és csodálatos dolgokról mesélt neki, amelyek az életben várnak rá. Minden lehetőség adott lesz számára, hogy hatalmas vagyonra tegyen szert, a társadalom megbecsült tagja lehessen, és egy gyönyörű nőt vegyen feleségül. Emberünk egész életében várta, hogy az ígéretes, csodálatos dolgok valóra váljanak, de nem történt semmi, és végül egyedül és szegényen halt meg. Amikor a mennyország kapujához ért, meglátta azt az angyalt, aki sok évvel ezelőtt meglátogatta álmában, felelősségre is vonta. Te hatalmas vagyont ígértél nekem, társadalmi rangot és gyönyörű feleséget. Egész életemben vártam, de nem történt semmi. Én neked nem ígértem, ezt válaszolta az angyal. Én ezeknek a dolgoknak a lehetőségét ígértem neked, de te elmulasztottál élni ezekkel a lehetőségekkel. Az ember megdöbbent. El sem tudom képzelni, miről beszélsz, mondta. Emlékszel? Egyszer volt egy ötleted, de féltél, hogy nem sikerül, ezért nem tettél semmit? Kérdezte az angyal. Az ember bólintott. Mivel te visszautasítottad a megvalósítást, az ötletet néhány év múlva egy másik embernek adták, aki nem ijedt meg a nehézségektől, és ha visszaemlékszel, akkor ez az egyik ember a leggazdagabb a környéken. És arra emlékszel-e? Folytatta az angyal. Volt egy eset. Amikor a várost óriási pusztítás érte, sok ház romba dőlt, sok ezer ember nem tudott szabadulni a romok alól. Neked lehetőséged lett volna segíteni a bajba jutottakon, és a túlélőket kimenteni, de te féltél, hogy ha elmész otthonról, akkor betörnek hozzád és kirabolják a házadat. Ezért nem mentél el segíteni a hívószóra, hanem otthon maradtál. Az ember szégyenkezve bólintott. Ez egy hatalmas lehetőség volt, hogy 100 és 100 ember életét megmentsd, a város összes életben maradt lakója tisztelt volna téged, mondta az angyal. És emlékszel arra az asszonyra, arra a fekete hajú nőre, aki neked annyira tetszett? Nem hasonlított egyik nőre sem, akikkel korábban vagy későbbi életedben találkoztál, de azt gondoltad, ha sosem menne férjhez, egy olyan emberhez, mint te, féltél, hogy elutasít, és elmentél mellette. Az ember újra bólintott, de már sírt. Igen, barátom, mondta az angyal, ő a feleséged lett volna, vele sok gyermeket neveltetek volna, vele igazán boldogságban éltél volna egész életedben. Hasonló lehetőségek mindannyiunknak adódnak az életében, de gyakran ehhez a történetbeli emberhez hasonlóan mi is megengedjük, hogy a félelem felülkerekedjen rajtunk, és megzavarjon bennünket, hogy éljünk a lehetőségekkel. De még nincs veszve semmi, még életben vagyunk. Elkezdhetünk létrehozni lehetőségeket saját magunk számára.